Szevasztok srácok és lányok, ebben a mai videóban elhoztam nektek egy The Barnless tutorial videót, ami szó szerint arról fog szólni, hogy elmagyarázom nektek, hogy mi lesz ebben a videó, mi ez a játék, hogy kell mit csinálni, és mennyire hosszú, milyen, hogy... Igazából ez a játék, de vágjuk is bele magyarázásba. Ez a játék egy horror extraction FPS shooter game, kompetitívbe beleszórva, szóval eléggé nehéz a játék néhány helyen. De most térjünk rá arra, hogy a tartalmak milyenek. Ugye vannak fegyverek, mindenféleképpen, de ez még nem a teljes verzió a játéknak, az a demója, de nagyon jó a játék. Most ide kijövünk, itt vannak a fegyverek. Most... Hú, várjam. Na, majd jön egy Weapon Bench is, az is teljesen okés. Meg majd jönnek a skillek, minden. Na, van egy olyan hely, ami itt van a Merchant, itt lehet upgrade-olni dolgokat, trade-elni, meg eladni. Vehetsz perkeket, vagy missionöket, nem missionöket, bocsánat. Én most ezt megvettem. Most tudsz venni coinért, knife-okat, trade-elni is lehet, szellelni, minden lehet csinálni. Most tovább megyünk fel, akkor ugye, aha, ott van a felkiáltó, igen. Akkor igazából annyi van, hogy na itt, ugye, a végleges játékban, most itt a demóban ő csak karaktereket, és csak humaneket, embereket lehet használni. De a demóban ennyi ember van. Eduardo, Joan, Catherine, Cart, Milton, Coming Soon, Bobo, Zora, Sarah. Most ez a három, ez ingyenes. Izzy, Harry, Paul, vannak démonokkal is lehet venni. Így a demóban Belial, Orobelsz, ezeket is ugye fel lehet tudni, kaphatsz benne cuccokat, ilyen dolgokat, igen. A későbbi játékverzióban jönni fog egy pestis doktor Malfasz, egy Minotaur, egy történelmi karakter, és reptett benne. Jönni fog ez, ő is jönni fog egy bohóc, az a gun, ez bugos egy picit. Angyalok is vannak, egy angyal van eddig, a Gabrielle, ez is lehet amúgy, ezt még nem tudom. Igen. Itt írja, hogy amit itt megszerzesz karakter, vagy hát amit haladsz, az resettelve lesz az Early Access-be, szóval amit itt haladsz, az nem lesz meg Early Access-be. Na, most térjünk át a játékra, ugye? Most találni fog, ezt ritka fogom vágni. Ja, meg vannak roadmap-ek, community is nagyon jó. Twitch dropok is vannak, azt hozzá kell írnom, egy karaktert lehet szerezni. Roadmap. Majd itt mutatja, hogy milyen sorrendben akarják behozni a dolgokat. Először az Early Access-re akarják kezdeni, utána meg az update-ok, ugye? Na, vágjunk is bele, match vég. Jó, ugye, most elkezdődött a game. Jó, a géppel ez egy elfutatja, de azért futogat, ez DLSS is bekapcsolva azért amúgy. DLSS-be bekapcsolva. Na, megjött a Pali, kivel fogunk játszani. Na, közben a kocsiba ülünk, addig el fogom magyarázni a lényegeket. Na, van ez a map. Van 5 darab olyan hely, ahol boss van. Van jobb alsó, képzeljétek egy 5-ös dobókockát. Középen, ezek a dolgok, ezek boss fightok, ugye? És itt azt lehet csinálni, hogy le kell szerezni ilyen totemeket, amivel... Ó, bazd meg. Kurva anyádat. Na. Szóval kell szerezni totemeket, amivel le lehet spannoltatni egy bosst, amit megöltök, kapsz jó lootot.
Collected Sigils, igen, vannak küldetések, ezek Embodied-val, Escape, igen, majd ilyen sorban fog menni az objektív. Ki lehet ütni, ha sok loot van, ez olyan, mint a zombie, MV3 zombie extraction game igazából. Igazából sok fegyver van, ki lehet hozni őket, majd be lehet vinni, sok fejlesztés, minden, ez a játék szerintem a legjobb. Igazából ennyi lett volna ez a tutorial videó, nem lehetett számítani sokra. Igazából szerintem ennyi elég. Mindegy, ez a játék szerintem a legjobb játék. Mindegy, ebben a T-boy voltam, sziasztok!